Egy meleg nyári reggelen Makkos-Mókus, Zümi a méhecske és Süni Petike együtt játszottak az erdei tisztáson. Makkos vidáman ugrált az ágakon, Zümi körberepülte a virágokat, míg Süni Petike szorgalmasan gyűjtögette a földre hullott színes leveleket. Ám egyszer csak sötét felhők kezdtek gyűlni az égen, és a szél egyre erősebben süvített a fák között. Ez bizony vihar lesz, zümmögte ijedten Zümi, miközben ide-oda repkedett a levegőben. Bújjunk el, javasolta Makkos, de egyikük sem tudta, hová menjenek. Ekkor Süni Petike megszólalt, halkan, de biztos hangon. A nagy tölgyfában, a domb túloldalán van egy régi odu, ott már voltam egyszer, beférünk mindannyian. Tudták, hol van a nagy tölgyfa, de sietniük kellett, mert a vihar vészesen közeledett. Zümi a magasból mutatta az utat, míg Petike vezette őket a földön. Épp időben értek oda. Az utolsó pillanatban, amikor az ég leszakadt, és hatalmas eső zúdult az erdőre. Tépázta az ágakat, bokrokat, de a három kis barát biztonságban volt. Odabent meleg és száraz volt. Makkos mesét kezdett mondani. Zümi halkan zümmögött egy megnyugtató dallamot, Petike pedig elővett néhány diót, amit elhozott otthonról. Kuckónasi, ahogy ő hívta. Összebújva hallgatták az eső dobolását a fatörzsén. A vihar dühöngött, de ők biztonságban voltak. Amikor az eső elcsendesedett, és az első napsugarak újra áttörték a felhőket, a három barát kimászott az oduból. Az erdő frissen csillogott az esőtől, és minden falevél ragyogott a napfényben. Milyen jó, hogy együtt voltunk, zümmögte Zümi megkönnyebbülten. És milyen jó, hogy Petike ismerte ezt a helyet, mondta Makkos. Süni Petike mosolygott, és csak ennyit mondott. Az igazi barátság még a viharnál is erősebb. És ezzel a három jó barát újra elindult játszani. Most már nem féltek semmitől, mert tudták, ha összetartanak, minden vihart átvészelnek. Ahogy Isten védelmet nyújt a vihar idején, úgy ad nekünk barátokat is, akik által megérezzük szeretetét és jelenlétét. A barátság az ő ajándéka, menedék a nehézségek között. Isten, a mi oltalmunk és erősségünk, mindig biztos segítség a nyomorúságban. Zsoltárok 46:2.